Sziasztok! Ma egy nagyon különleges témáról szeretnék beszélni, ami talán sokatok számára ismeretlen, de rendkívül fontos, a Duchenne izomsorvadásról, vagy ahogy fonetikusan mondjuk, a Duchenne izomsorvadásról. A Duchenne izomsorvadás egy genetikai betegség, ami főleg fiúgyermekeket érint. Ez az állapot az izmok progresszív gyengülését és leépülését okozza, és sajnos jelenleg még nincs rá gyógyír. A betegség hátterében egy specifikus gén mutációja áll, ami az izmokban található fehérje, a disztrofin termelődését érinti. Ennek hiánya miatt az izmok fokozatosan veszítenek erejükből és funkcióikból. Nekem, aki már 32 éves vagyok, sajnos nincs remény a teljes gyógyulásra, de a jövő generációi számára már van. A kutatások folyamatosan haladnak előre, és új kezelések, mint a génterápia és a célzott molekuláris kezelések, reményt adnak. És amíg erre várunk, én magam vagyok a remény példaképe. Én mutatom meg, hogy így is lehet élni, lehet boldog és teljes életet élni, annak ellenére, hogy Duchennel élünk.